Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mivel töltötte az elmúlt néhány napot, hogy van ő, úgyhogy ezek a kérdések. Lehet, hogy ugyanazt az energiát kapjuk, mint az elmúlt alkalommal, de az is lehet, hogy egy teljesen más valakihez kopogtatunk be, úgyhogy meglátjuk, hogy mit tudhatunk meg ennek a szeretett személynek a jelenlegi helyzetéről, úgyhogy ez a kérdés. Lássuk is. Nagyon akart jönni, hát jöjjön. Úgy látom, hogy a döntésképtelenség ne továbbját éli meg, és mindenkit hibáztat azért, mert ő nem tud dönteni. Mindenkit okol, mindenki hibás, viszont látható, hogy ez a döntésképtelenség, ez egy olyan személyhez köthető, aki nagyon fontos az ő életében, akit úgy szoktam nevezni, hogy a szívének kedves személy, aki már a régmúltból is ismer, jó ideje, akár több inkarnáción keresztül, de az is lehet, hogy gyermekkorból van ez az ismerettség, vagy már régebb óta tart a kapcsolat közöttük, de nagyon-nagyon bizonytalan, nem tudja, hogy mit csináljon, olyan, mintha menne és maradna és jönne és nem is. És mondom, itt a legnagyobb probléma nála ez az, hogy még nem látta be, hogy ő a döntésképtelen, és másokat okol. Megnézzük akkor most, hogy mit jelent itt ez az ellenség, ki az, akit okol, miért okol. Képtelen hátrahagyni azokat a mintákat, amit az otthonban, a saját otthonában, akár a gyermekkori otthonában, a szüleitől, amit látott, akár a jelenlegi környezetében lát, képtelen azt egyelőre hátrahagyni, annak ellenére, hogy tudja, hogy az nem jó az ő számára. Már annyira legalább megvan benne, hogy ráébredt arra, hogy ez neki nem ez az útja, de még nem tartott, hogy ezt így le is tudná tenni, ezt a terhet. Valószínűleg neki ez az egyik ilyen kisebb életfeladat, hogy erre ráébredjen, és aztán le is tegye, hogy megértse azt, hogy neki bizony azt a terhet nem úgy kell cipelni, ahogyan azt mondjuk a szülők mondták, vagy a jelenlegi környezete mondja, hanem valahogy másképpen, más úton kell vinni. Viszont ha ebből a szempontból nézem, akkor elég bölcs ez a gondolkodás, illetve ez a hozzáállás, mert csak azért, hogy változtasson, nem változtat, és ez nagyon is fontos lenne, amikor érezzük a változtatás szükségességét, akkor tudjuk, hogy hova indulunk, és ne csak úgy bele a világba. Illetve ha beleindulunk a világba, akkor meg legyen rengeteg hitünk, mert ugye van a taróban a bolond lapja, amikor elindul, és látszólag nem tudja, hogy hová megy, de ő tulajdonképpen abban hisz, hogy őt vezetik, és megy. De ez a személy, ez nem így tart. Ő már elgondolkodott azon, hogy neki nem jó, ahol van, elgondolkodott azon, hogy jó lenne változtatni, de még nincs meg a hite ahhoz, hogy változtatok, és mindegy, hogy milyen lesz, illetve hogyha nincs hite, akkor meg legyen meg a terve, hogy így vagy úgy fogok változtatni. Na, ez nincs még meg egyik sem neki, ezért van ez a nagyon nagy döntésképtelenség itt. Megnézzük most akkor, mit jelent a betegség.
itt megint arról beszélnek a lapok, hogy hátrahagyni valamit, és egy újfajta találkozásba, egy újfajta életbe beleállni, olyanba, amire ő valójában vágyik, amilyet ő valóban szeretne. Az is probléma szokott lenni az életünkben, hogy tudjuk, hogy mi az, amire valójában vágyunk, és addig, amíg eljutunk, addig nagyon sok nehézségen kell keresztül menni. Úgyhogy úgy látom, hogy ő ezeken már keresztül ment, de még itt a döntés előtti pillanatban van, azokban az időszakokban, vagy abban az időszakban, amikor már így sem vagyok, a régi kötelékben, de még az újban nem mertem belelépni. Tehát, hogy itt pont ebben az átmenetben van, ezt látjuk itt most ennél a személynél. Na lássuk akkor, hogy te vagy ez a szívének oly kedves személy. Lássuk, hogy mit gondol ő a nézővel kapcsolatban. Ez a szeretett személy hogyan vélekedik a nézőről, hogyan gondolkodik a nézőről ez a szeretett személy, lássuk. Továbbra is az látszik, hogy amikor rád gondol, akkor esetleg azok a titkos találkozások jutnak az eszébe, vagy titkos beszélgetések, amelyek neki ezt az újdonságot elültették a fülében, hogy szoktuk mondani, egy bogarat ültettél a fülébe, és ez az újdonságként hatott rá, és valahányszor te jutsz az eszébe, ez is eszébe jut, hogy te hoztad be az életébe azt, hogy ő lássa magát. És nagyon sokan vannak így, nagyon sokszor kapcsolódunk ilyen, vagy jön az életünkbe ilyen kapcsolat, akinek ez a szerepe, hogy megláttassa magunkat egy másik tükrön keresztül, és mi lássuk. De nem mindig látjuk, vagyis nem mindig akarjuk tudomásul venni, hogy mit mutat ez a másik személy. Úgy látom, hogy ő neki te vagy az, aki ezt az új fuvallatot behoztad az életébe. Megnézzük akkor a tolvajt, hogy ő mit mutat még itt. Úgy néz ki, hogy szeretne veled egy lelki stabilitást elérni. Egy olyan állapotot, ami mondjuk így szokások és rendszeresség szintjén a jelenlegi, amit ő megél, a jelenlegi kietlenségből, ürességből valami hazaérkezés érzést szeretne megtapasztalni, és tulajdonképpen ezt melletted meg is éli, de ezzel az újdonsággal éli meg, de azért úgy látom, hogy ezen még ő fokozni akar, ezt még erősíteni szeretné, ezen még dolgozni kell, úgy gondolja. Megnézzük itt, mit jelent az özvegy férfi. Láthatóan te vagy az a személy, aki ott az előbb is kijött már, és nagyon értékesnek tart, viszont nagyon fontosnak tartja még mindig az anyagiakat. Talán pontosan ez az, ami miatt ő nem tudja hátrahagyni a régi mintákat, mert a régi mintákban valószínűleg benne van az is, hogy milyen nagyon fontos az anyagiak, és hogy anélkül nem lehet, és hogy ő nem tudja elképzelni, hogy a veled való kapcsolata az hogyan lehetne meg annyi anyagiak nélkül. Lehet, hogy túl sokat akar neked adni,
Lehet, hogy ha nem tudja, hogy milyen igényeid vannak, akkor lehet, hogy úgy gondolja, hogy sokkal többet kérnél te tőle, mint amit ő adni tudna, és aztán ezért is figyeli annyira az anyagiakat, vagy az anyagi világ értékeit. Lehet, hogy ebben van különbség köztetek, bármelyik lehetséges ebben a szituációban, úgyhogy majd megnézzük, hogy az érzelmek terén ez hogyan mutatkozik meg, mert hogy eddig nincs hiba, kettőtök között legalábbis. Úgyhogy most azt kérdezzük, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak iránta. Hát az előbb ugye a gondolatait kérdeztük, és kijöttek az érzések, itt pedig az érzést kérdeztük, és kijött az, hogy rengeteget gondol arra, amit ő irántad érez. Lehetséges, hogy ezt valamilyen módon ki is fejezte már, vagy ha még nem tette, akkor úgy gondolja, hogy ezen változtatni kellene, és ki kellene fejezni, és nem csak a negatív dolgokat, hanem mindazt, amit ő belül gondol és érez, és ez nagyon nagy feladat az ő számára, hogy ezt kifejezze. Nagyon nehezen tudja elmondani, hogy mi van benne. Tulajdonképpen bármelyikünk is, akinek például olyan belső gyermek sérülése van, hogy az érzéseit egész életében vissza kellett fogni, titkolni kellett, azok mindennyikének nagyon nehéz feladat ez, úgyhogy itt most azt hiszem, ez a személy, hát bizony rendelkezik ezzel a sérüléssel, hogy gyerekként nem élhette meg, nem mutatta meg, nem kapta meg azt a fajta érzelmi biztonságot, amire szüksége lett volna, és ezért okoz ilyen nagy feladatot a számára, hogy kifejezze az érzéseit, és ezért fontos, hogy például te, mint néző, tudjad, hogy egy-egy mondat, egy-egy gesztus az milyen ilyen érzelmi sérülést takar, és akkor jobban megérted a társadat. Ezért kell önmunkát csinálnunk, hogy értsük magunkat és értsük a társunkat is, mert enélkül azt hisszük, például az ő visszafogottságát látva, azt hisszük, hogy ő benne nincsen semmilyen érzelem. Na most eszembe jutottam, például a rák típusú személyek, vagy a rák leszálló holcsomóval rendelkező személyek esetében nagyon is ott van a háttérben, hogy ők nagyon mély érzésűek. Viszont nagyon tudnak úgy viselkedni, hogy semmit nem látsz meg az ő érzéseiből. Azt gondolnánk, hogy egyáltalán nincs benne érzés, viszont nagyon-nagyon jól tudja rejtegetni, főleg azért, mert ő nagyon sértődékeny. És most ez a személy, ugye két variációt is elmondtam arra, hogy miért viselkedik így, tehát mind a kettő lehetséges, főleg ha mind a kettő megvan, akkor különösen lehetséges az, hogy neki van egy érzelmi sérülése, amit jó lenne foglalkozni vele neki, nem neked, neki, és hogyha ő például egy ilyen születési képlettel rendelkezik, akkor neki pedig ez az másik ilyen életfeladata, ugye a döntésképtelenség volt az előbbi, itt a sértődékenység, az érzelmi visszafogottság a másik, és ennek következménye mondjuk a belső gyermek sérülés is, de erről külön az elengedés videókban sokat beszéltem, és a belső gyermektagsági videókban is beszélek róla. No, de itt azt látom, hogy ő ezzel az érzelmi problémával küzd, ezen gondolkodik. Megnézzük akkor, mit jelent itt a gondolat. Még azon kívül
tulajdonképpen a mindennapok szintjére szeretné behozni kettőtök kapcsolatát, azt a fajta szenvedélyt, amit érez irántad. Sajnálja, hogy nem így van, és szeretné, hogyha ezt naponta, akár a mindennapokban megtapasztalhatnátok. Megnézzük akkor még itt a halált. Neki kell, azt hiszem, mind a kommunikációjában, mind pedig a szokásaiban megváltoztatni azt, hogy esetleg régen úgy volt, hogy ti csak titokban találkozhattatok, vagy pedig mostanában nem találkoztok, mert hogy ő úgy gondolta, hogy akkor a találkozásokat szüneteltessük, és mégis megtapasztalja ezt a hiányérzetet, mégis ott van benne ez az érzelem, és ezt szeretné ugye elmondani, viszont tudja már, hogy ennek így nincsen értelme, és ezért meg kellene változtatnia, és az érzelmeinek nagyobb hangsúlyt adni. Megnézzük még a veszteséget. Az a helyzet, hogy a kitartása, mármint akár a régi nézőpontja melletti kitartása is sok fejfájást okoz neki, saját magának is, és lehet, hogy esetleg, mivel ma az elején mondtam, hogy ezt ő már felismerte, hogy az az út nem az ő útja, ezért ő másképp kezdett viselkedni, és így a környezete is másképp reagál, ami összetűzésekbe torkolhat gyakran, nem is kicsit, hanem nagyon, és ő ezt éli meg akár veszteségként, akár ürességként is, hogy tulajdonképpen az ő változása az milyen negatív következménnyel jár, és igazából ez pontosan így van, hogy amikor az ember elkezd tudatosabb lenni, akkor ugye növekszik változik a rezgés szintje, így mondom, változik a rezgés szintje, változik az egész energiarendszere, míg a környezetének mondjuk nem. És ha nem változik, akkor ez a távolság egyre, ahogy nő a távolság kettejük között, egyre kevésbé értik meg egymást, egyre több a súrlódás a környezet és a személy között, mindegy, hogy kiről van szó, róla, vagy rólad, vagy bárkiről, és így előbb-utóbb kénytelen a tudatosság útján járó személy változtatni. Az életén kénytelen a munkahelyén, mindennen muszáj változtatnia, mert nem bírja, tehát egyszerűen nem bírja ki azt a változást, azt a tudatmódosítást, azt a rezgésszint különbséget, ami a környezete is közte van, és ez készteti a változtatásra. Ez az például, amiért szoktam mondani, hogy hogyha valakivel nekünk szoros energiakapcsolódásunk van, akkor a mi változásunk őt is változtatja, és őt is ezzel tudjuk segíteni. És aki mondjuk ilyen megfontolásból áll neki, hogy magán a sajátján kívül a másik személyre is tekintettel van, és így akarja őt segíteni, és nem azzal, hogy megmondja neki, hogy mi a jó számára, akkor az nagyon is hatásos tud lenni, csak ez az egész energetikai átalakulás, ez egy hosszadalmasabb folyamat, mindenkinél más, de nem egy-két hét alatt is, nem egy-két hónap alatt zajlik le. Ehhez kell a türelem, és ehhez kell a kitartás is. Hát érzelem itt van,
megnézzük, hogy akkor hogyan fog továbbiakban alakulni a következő néhány napban a kettőtök kapcsolata. Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, ez a kérdés a következő néhány napban, egy hétben? Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől? Lehet, hogy a reménytelenség váltja fel egyes esetekben a pozitív szakaszt. Nem is csodálkozom rajta, de az is lehet, hogy elkezd megváltozni a kommunikáció kettőtök között, és ezt ő esetleg rosszul veszi, vagy te veszed rosszul. Bármelyik lehetőség benne van, fontos azért, hogy hallgass végig, vagyis hát amit én így gondolom, hogy fontos, hogy tudjuk, hogy mi zajlik le a másikban, és hogy egy-egy mondatával esetleg mást is akar kifejezni, mint mondtam például az előbbi résznél, hogy akár ő sértődött is lehet, könnyen sértődős, de ennek ez a háttere, hogy meg kell ő neki tanulnia, észre kell vennie, hogy ő a sértődős, ő az, aki könnyen megbántódik, és attól, hogy megmondjuk neki, hogy már megint megsértődtél, ez így nem biztos, hogy pozitív lesz, illetve el kell érni azt a szintet a kapcsolódásban, amikor ezt ő elfogadja tőlünk. És ha nem vagyunk még ott, akkor bizony ezt sértésnek veszi. Ezt is. Megnézzük a kevés pénzt, mit jelent itt. A reménytelenség, hát nagyjából ott tartunk, ahol kezdtük. A reménytelenség abból adódhat, hogy ahogy az elején volt, hogy ő nem tud dönteni, nem képes a döntésre. Most is azt mutatja, hogy a reménytelenség oka az a fajta mérhetetlen ragaszkodás ahhoz a családi mintához, elköteleződési mintához, amit ő hoz magával, miközben az ő esze, a gondolatai, a világa az rajtad jár, de ő oda kötődik foggal, körömmel, és nem azért, mert ő meg van róla győződve, hanem azért, mert ezt tanulta. Megnézzük még a halált, hogy mit jelent itt. A nagy változástól fél. Fél attól, hogy nem tudja, hogy mit hoz a jövő, fél attól, hogy nem lesz munkája, fél attól, hogy mi lesz az anyagiakkal, fél ezektől a dolgoktól, és nem tudja, hogy hogyan lesz. És tulajdonképpen, mint ahogy az elején mondta, a külső körülményeket okolja, ez is a külső körülményeknek egyik szegmense, egyik változója, hogy mi az, ami az ő döntésképtelenségét befolyásolja. Hát lehetséges az, hogy ő komolyan szeretne veled egy kapcsolódást, de ott az anyagiakat nem tudja, hogy hogyan fog alakulni, nem tudja, hogy miből lesz, és erre mondtam ott az elején azt, hogy oda viszont akkor kell a bolond hite, mármint a tarónak, a bolondjának a hite, hogy tudom, hogy vezetve vagyok, tudom, hogy úgyis jól lesznek a dolgok, de ameddig ez nincs meg benne, addig a döntésképtelenség és a bizonytalanság megmarad. Viszont egy dolog biztos, itt vagy a szívében, állandóan gondol rád, amikor egyedül van, amikor benne van, úgyhogy magában, amikor magába mélyed, akkor eszébe jutsz. Úgyhogy ez az, ami a következő időszakra látszik. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást. Most már tudtok ismét egyéni
konzultációt, vagy igen, egyénileg csatlakozni hozzám. A leírásban megtaláljátok, illetve még beteszem az első megjegyzésbe is az elérhetőségemet, linket. Oda tudtok írni, és ott meg tudjuk beszélni mind az időpontot, mind a fizetést, mindent, mit, mikor, hogyan. Úgyhogy akinek bármi az itt elhangzottakkal kapcsolatosan bármi kérdése van, az nyugodtan forduljon hozzám, amit tudok, segítek. És köszönöm a lájkokat, a kommenteket, minden interakciót, és mindenkinek minden jót kívánok mindaddig, ameddig újra nem találkozunk. Sziasztok!